Sziasztok! A tengeri malacok hajóegység épülését láthatjátok. Éppen a bambuszgerincre adagoljuk fel a pillapalackokat, amikben az a különleges, hogy mi előző nap ezeket felpumpáltuk, tehát ezekben túlnyomás van. Ha a kulisszatitkokra vagytok kíváncsiak... Ez rágó, az nem kell most. Ha kulisszatitkokra vagytok kíváncsiak, akkor nézzétek meg a Facebook oldalunkat. Az a lényeg, hogy most a bambuszvázra kerülnek fel a palackok. Itt lehet látni a mozdulatot. A lényeg az, hogy várjál csak, először fogunk kettő palackot, ami 8-szorosan is megemeljük, segítő. Rögzítjük, elvágjuk. Így. És aztán rákerül a harmadik palack ide fölülre. Egy pici eltolással dolgozunk. Egyébként ezek a palackok, amiket itt láttok, ezek lesznek a hajónak az alsó gerince, ezek lesznek a legmélyebb ponton, ezek lesznek a legjobban alámerülve vízbe. Ezért nagyon fontos, hogy nyomás alatt legyenek kemények, erősek legyenek és kicsi legyen az ellenállásuk. A lányok, figyeljetek, mit gondoltok, mi a következő feladat?